Sziasztok, srácok! Ez elképesztő ez a játék. A Gergőjékkel beszéltem, és hát idáig eljutottam a Dreamcore-ban. És hát az a labda az elmozdult. Nem tudom, hogy ez jót jelente, vagy sem, de az a labda elmozdult. Szóval én nagyon befostam. Szóval úgy voltam vele, hogy ezt felveszem nektek, hogy mik fognak még itt történni. Aztán, ja, nem tudom, szerintem a zsákutca. Mi? Csoda. Ö... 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 Csak én nagyon be vagyok fosva. Én rohadtul. Ne, srácok. Srácok, légy ne, én itt megállok. Ezt itt nem fogom. Srácok, én ezt nem fogom, jó? Srácok, ezt én nem fogom csinálni, jó? Nem. Én Fú, gyerekek, én nem tudom, látszik-e, de kurvára remeg a kezem. Lehet, hogy így nem jön át, hogy én kurva para, de amikor átmész egy ajtón, most gondoljatok erre, átmész egy ajtón, és akkor azt látod, hogy mögötted még nincs semmi. Mész tovább egy picit, megfordulsz, és akkor ott egy mosolygós labda mögötted. És tök egyedül vagy. Na, akkor szerintem te is befosnál. Szerintem én itt abba vagyok. Én itt végleg, nem. Innen tovább nem fogok bemenni a sötétségbe, mert akkor fú, gyerekek, szerintem én úgy fogok meghalni, hogy csak nem. Szerintem ott lesz a lámpa, egyébként ott lesz bent, ott, de én nem szeretnék oda bemenni, jó? Nem is fogok, jó? Nem is fogok, jó? Szóval vége. Sziasztok. Na mindegy. Sziasztok. Bye bye.